Elérkeztünk a Big Shot Pro döntőjéhez. Jó hangosan mondtad. Hát azért, mert szerettem volna hangsúlyt adni ennek a dolognak, mert hogy mégiscsak azért ez egy nagyon fontos nap. Ti hárman jutottatok tehát a döntőbe. István, Adri és Filip, ti fogtok megmérkőzni a Big Shot Pro bajnoki címéért. De addig azért még egy elég fontos feladat vár rátok. Én nem számítottam arra, hogy eljutok a döntőig, aztán meg, hogy itt vagyok, ez durva. Főleg, hogy így jutottam be a döntőbe, ez álmaimban nem gondoltam volna. Tudjátok a feladatot, előre direkt elmondtam, hogy tudjatok készülni. Amikor oda jutottunk, hogy kikerül a top 3-ba, ahogy felálltunk a székből, tudtam, hogy mit fogok csinálni. A feladatotok, hogy elkészítsetek egy kreatív portréfotót a Fotómagazin címlapjára. De a legfontosabb, amire ebből gondolni kell, hogy saját magatokat, az egyéniségeteket, azt, amit ti vagytok, valahogy tudjátok azonosítani. Az érvényesülés szempontjából talán az a legfontosabb, úgyhogy ma is ezt kell tegyétek. A második adás után hittem el, vagy gondoltam, hogy akkor ez lehet, hogy akkor itt leszek, ha már van 2 Big Shotom, akkor még ha egy nap nagyon ballábbal is kell fel az ember esetleg, és nagy Isten kiesne, akkor is még megmenekül, és szerencsére ezt nem kellett felhasználni, szóval így örülök, hogy itt vagyok. Lesz egy fantasztikus modelletek, akinek a segítségével meg tudjátok magatokat mutatni. Remélem, hogy kitaláltatok valamit, vagy valamivel készültetek már előre fejben. Ami szintén zseniális szerintem, hogy maga a főnyeremény az, ami itt bújik mögöttem, ez a EOS R5 Mark II 24-105-ös optikából használhattok mást is, ugyanúgy, ahogy eddig rendelkezésre álltak a többi optikák. Ezzel a gépekkel fotóznotok nem lesz rossz, azt hiszem. Ez egy nagyon jó gép, én is már most kipróbáltam. A Big Shot Pro győztese lehetőséget kap arra, hogy egy portréfotóval megjelenjen a Fotómagazin címlapján. Kultikus lap, már nagyon régóta van, és ez egy kiváló lehetőség arra, hogy megmutassátok magatokat, hogy egyáltalán mi is az a stílus, mi is az az identitás, amit ti magatokról szeretnétek közölni a ti megrendelőiteknek akár. A Big Shot Pro fődíja egy Canon EOS R5 Mark II fényképezőgép, és hozzá egy RF 24-105-ös objektív profiknak tervezve. A Big Shot fődíját a 220 volt biztosítja. Magyarország első Canon Shop-in-shopjával várunk megújult bemutatótermünkben. 220 volt. Számunkra te vagy a fókuszban. A fotózás szerelmeseinek támogatója a Fotoplus. Több mint egy szaküzlet. Tradíció. Fotósok, videósok. Profi segítségért, eszközökért, kiegészítőkért, szaktanácsadásért forduljatok a Triponthoz. Teljes Canon választék fotósoknak és filmeseknek is. Vásárlás előtti kipróbálás, bérlés, kölcsönzés. Kamera Kft. Fókuszban a szakértelem. Na, sziasztok! Szia! Én leszek ugye az első fotós, és az az elképzelésem, hogy nagyon dinamikus képeket fogunk csinálni. Egyáltalán nem akarok majd beállítani, tehát dobáljuk majd a hajadat, mozgunk össze-vissza. Letisztult elképzelésem van. Hát van sok választásunk, de szerintem valami nagyon egyszerű ing lenne nekünk a jó, valamelyik ezek közül. És ugye a hátterünk ugye valami hasonló lesz, mint a rózsad, úgyhogy ez fog igazából dominálni a képen. Oké, akkor megpróbálom az egészet ilyen lazára venni, meg természetesre, de majd, hogyha látsz valamit, vagy szeretnél valamit másképp, akkor légy instruálj. Persze, ez a döntő, hogy én örömfotózást akarok kihozni, csajoskodni. Let's do it, yes. Nyomjuk. Igazából maga az az élmény, hogy az előző epizódban ugye Big Shotot kaptam. Engem már egy olyan eufórikus állapotba kerített a következő feladatra, hogy én már nyertem. Szeretnék egy körfényt, de szeretnék valahogy hátulról egy kis hajfényt is neki. Egyelőre. Aztán még van egy másik megoldás is, de jó, ezt akarom először megvalósítani. Jó. De és folyamatos fénye? Folyamatos fény. Aha, jó. Paszporti. Akkor ez.
Van-e olyan dolog, amit szeretsz magadban, amit nem szeretsz magadban, melyik oldalt szereted jobban? Itt a bal profilomat jobban szeretem, vagy jobb, de ezt majd te is mondtad, hogy neked mi tetszik. Nem akarom átlakodni. Milyen a hangot adott? Mennyi képet csináltam most? Ó, nagyon szuper. Mind a hárman nagyon különbözőek vagyunk, és a képeink is nagyon különbözők, és emiatt szerintem tök jó, hogy mi kerültünk be így a döntőbe. Szerintem ők egy nagyon-nagyon erős ellenfelek számomra. Állal egy kicsit el. Nagyon szép, kicsit lentebb a szarc. Pici mosolyt, nagyon szemmel nézzen. Úgy szép, el is nézzel arra szemmel. Tehát gyakorlatilag így fekszel rá. Már az első 40 percben megvolt a kép. Az elején amúgy izgultam, de amúgy ez az első fotózás, amit full lazán kezelek. Az előző hetet én nyertem meg, nekem csak annyi volt a feladat, hogy bekerüljek a döntőbe, most már finalistaként, most már nem érdekel, most már csak élvezem ezt a fotózást. Majdnem a 2 órát kihasználtunk, mentünk ide-oda, beszélgettem a modellel, és ezzel gyakorlatilag még a fotózás végén is lettek olyan képek, amiket én amúgy szívesen raknék magazinra. Ki tudja, lehet, hogy én viszem hozzá a kamerát a végén. Lehet, hogy ez a letisztultság lesz az előny. Majd kiderül. Sziasztok! Szervusz! Van egy elképzelésem, hogy egy sima portréval nem lehet nyerni, valamivel fel kell dobni, és úgy gondolom, hogy úgy viszem bele magamat, hogy pár szó felírásával az arcára, melkasára visszaadni engem szavakba. Content, be yourself, fake it, vagy retouch áthúzva, tehát olyan dolgok, amiken egy fotós adja a nap mint nap, hogy hogyan feleljen meg magának és meg a megrendelőnek is. Gondoltam, hogy így adom vissza magamat. Jó, szuper, tök jó, hogy van ilyen olyan. Nem tudom, hogy ki tudtok-e írni így valamivel rózsa, vagy bármivel arcra, ha nem, akkor meg fogom csinálni én Photoshoppal. A folyamatos belső vívódás, amit megél egy fotós, hogy nem elég apra eset, nem elég jó az elvárt munkához, vajon ismernek-e, vajon jó vagyok eléggé, azt próbálom visszaadni egy képen. Kicsit emelnünk majd. Ez. Na ez a fejtetésen így. Mindenképp meg szeretném nyerni. Nem szeretek veszteni, ez az egyik. Oroszlán vagyok, úgyhogy nem szeretek veszíteni. Meg magamnak akarok megfelelni, de állandóan, és ez is visszajön a képen, ugye ez az állandó megfelelési kényszer. Mindjárt mutatok referenciaképeket, hogy én mire gondoltam. Volt egy elképzelés, és akkor ahhoz kerestem. Lesz egy fényjáték, agyból is valami ilyesmiből szeretnék indulni. Hatalmas nagy kartonlapból igazából egy nagyon kis csík kivágva, és akkor ezt vittem egy kicsit tovább később. A víz az nagyon közel áll hozzám egyébként, tehát lelkileg. A szabad időmet szeretem a Duna mellett tölteni, és ezért egy ilyen locsolós, vizes kép lett a koncepciónak a második fele. Tényleg vizes leszel. Igen, egy kicsit. Nem biztos, hogy én leszek a kedvenced, de ha a képek jól sikerülnek, akkor viszont remélhetőleg igen. Abszolút boldog vagyok, hogy idáig eljutottam ide, hát itt tényleg 33%-a van az embernek, nem kicsit több, 33,33, de azon leszünk ma, meg holnap, hogy egy lehető legjobb képet adjuk le. Jó lesz ez a vödrös. Jó lesz? Ezt nem gondoltam. Nem van lényeg, hogy jó legyen a kép. Ez a mentalitás. Benne van, nem? Most most jön. Milyen magasan innen? Nem látszik a kezem? Menni fog most. Milyen? Jó? Kellemes. Jó, mert jó. Be lesz majd még egy, úgy próbálj meg a cserék, hogy itt azon az oldalon csinálom. De jól csinálom? Jól.
Az is szép. Na Pisti, mutasd meg nekünk is. Wow, úristen, ez nagyon komoly. Gratulálok. Ez teamwork. Köszi csajjal, tere mindenkinek. Kérem a lássan. Egy nagyon fontos dologról fogok most beszélni. Nem győzöm hangsúlyozni, hogy egy kép soha nincsen kész manapság, csak akkor, amikor kinyomtatjuk. A képek arra születtek, hogy ki legyenek nyomtatva. Lehet, hogy ez egy ilyen régi módinak tűnő fotós berögződés, de én azt hiszem, hogy egy kép akkor van készen, amikor vagy fönt van a falon, vagy a polcon, vagy az albumban, bármilyen módon, amikor is már megtapintható. Számtalan olyan technológia létezik már, amivel nagyon gyorsan, jó minőségben lehet kinyomtatni a képeket. Canonnak most ez a két kicsi nyomtatója van itt előttem, nyilván vannak belőle óriások is, minél nagyobb egy print, én egyébként annál jobban szeretem. De elképesztő az, hogy egy ilyen kis pici mobil nyomtató, amit a telefonról, vagy akár közvetlenül a fényképezőgépről vezérlünk, mennyire praktikus. Egy családi eseményen, amikor rögtön az ember kiosztja a képeket, vagy berakja a képkeretbe, az mindent visz szerintem. A két nyomtató, ami itt van velem, ez a Selfie CP1500, illetve ez a Selfie Square. Ezek ilyen hőszublimációs nyomtatók, ami tulajdonképpen azt jelenti, hogy nem tintasugaras, hanem ilyen fóliákat húz egymásra. Le lehet törni a szélét, ami azért szenzációs, mert sokkal tartósabb. Tehát vízálló is, van belőle öntapadós, van belőle sokféle, van belőle fekete-fehér kifejezetten, és hát az egyszerűsége az, ami lenyűgöz. Tehát az, hogy a telefonról Wi-Fi-n keresztül pillanat alatt összebarátkoznak, 1 perc alatt már is kijön a nyomat, és ezt akkumulátorról csinálja. Nem feltétlenül kell, hogy be legyen dugva, nem győzöm hangsúlyozni, nyomtassuk ki a képeket, mert akkor válik igazán az életünk részévé. Ja, és még egy dolgot elfelejtettem. A kieső versenyzők nem távoztak üres kézzel, mert igazdiul ők is kaptak egy ilyen multifunkciós fotónyomtatót, amivel szintén szenzációs képeket lehet nyomtatni. Egy ilyet, vagy egy ilyet. Nyomtassatok képeket, mert hozzátesz az életünkhöz. Ennek a feladatnak a nehézsége az volt, hogy nagyon nehéz olyan dolgot csinálni, ami téged jellemez. 30 éve vagyok a pályán, és még mindig nem igazán tudom, hogy én milyen képeket szoktam csinálni, mert van egy folyamatos átalakulás, vagy az érdeklődésed, ahogy formálódik, alakul, de mégis kifelé azért nekünk fotósoknak szükségünk van arra, hogy meg tudjuk mutatni, hogy kik vagyunk mi, és milyen stílust képviselünk. Hát, ha egy címlapképet csinálunk, akkor természetesen mindig a legfontosabb, pláne ha portréról beszélünk, hogy valamilyen fajta kisugárzás és valamilyen kapcsolatteremtés legyen a nézőjével. Tehát nyilván egy címlap arra való, hogy rávegye az olvasót, hogy engem vegyél meg. Szerintem nagyon erősek lettek a döntős képek. Én úgy gondolom, hogy István és az én képem közül kerülhet ki a Big Shot. 3 tök más stílusú kép volt, mint egyébként korábban ez többször is volt azért, de egyébként mind a 3 jó kép volt, tehát egyikre sem mondanám azt, hogy ne érdemelné meg, hogy ott legyen. Kedves Big Shot Pro versenyzők, sziasztok! Itt vagyunk mindannyian együtt. A Big Shot Pro összes versenyzője, a zsűritagok, akik segítették végig a munkánkat, az értékelésükkel, az egész Big Shot stáb, és a mai napon tulajdonképpen az egyetlen és igazán fontos feladatunk, és nem 2 van, de mindegy. A legfontosabb, hogy ünnepeljünk, kocincsunk, és kihirdessük a Big Shot Pro győztesét. És előtte szeretnénk egy kicsit akasztani a hóhért.
A hóhér fogja akasztani a hóhérokat, mert hogy arra gondoltunk, hogy örökítsük meg ezt a fantasztikus alkalmat. Nagyon fura, de nagyon jó érzés. Hát jó, így van. Azt a hét meg a nyom. Nagyon szép. Az Adri képe azért tetszik, mert egyrészt nagyon szépen van világítva, nagyon szeretem ezeket a reflexeket, jól hozzátesz a képhez. Szép rajta a lány, szép a válla, megpróbálta megtalálni azt a kisugárzást, azt a tekintetet, amit sugárzik rajta a lány, de nem vagyok benne biztos, hogy ezzel a portréval nagyon meg tudta mutatni a saját stílusát. Egy technikailag tökéletesen kivitelezett kép, nagyon szép rajta a modell, jók a fények, szerintem a styling is rendben van, jó a piros háttér, a piros szájával, csak egy kicsit talán kevés az üzenet benne, vagy kevés az, amit az Adri stílusának érzékelnék, vagy ami nagyon meghatározná őt. De egy szép képet csinált. Nagyon szép vagy, mondtam. Nagyon kezdjük zavarba jönni. Én ugye ezt a letisztult, elegánsabb vonalat szeretem vinni, távol állok a művészebb fotográfiától. Kicsit bohémabb stílust képviselek, nagyon ritkán tervezem meg a képeimet, going with the flow fotós vagyok gyakorlatilag, de szerintem most a műsor alatt azért kiléptem egy kicsit a komfortzónámból, úgyhogy ennek örülök. Philip képe egy olyan kép, amit gesztusában, meg fénytechnikájában nagyon szépnek, nagyon profi kivitelezésnek találok. Ez egy olyan ötlet, amit már azért egy párszor láttam, nem az első alkalom, de hát ez az Isti képére is érvényes. Ez egy olyan plusz üzenet, amit egy jó gesztus, egy jó tekintet, vagy egy szép bőr, vagy egy jól megcsinált haj mellé illesztünk. Ez valamilyen üzenetet hordoz, részben a sminkkel, részben az, hogy az arcára írta. Mindig egy nagy kérdés, hogy vajon utómunkában érdemes ezeket megcsinálni, vagy effektíve ráírni. Itt ebben az esetben utólag írta rá, ezt nem könnyű úgy megcsinálni, hogy ez hihető legyen. Azt kell mondjam, hogy egy nagyon izgalmas képet csinált, kifejező is, nagyon szép rajta a modell, nagyon erotikus is, jó a szájtartása, a tekintete, jó kép lett. Elégedett voltam a képemmel, nagyon sokat készítettünk Ninivel, és ahogy haladtunk az 1 óra vége felé, legvégső 10 percben lőttük meg azt a képet, amit kiválasztottam. Addig egészen nem voltam megelégedve, de az utolsó 10 perc nem lett volna, akkor nem lett volna meg a kép. Igen, szájhozállom. Még gyere, kicsit lejjebb. Le tudom én is csukni. Jól néz rá ki ennyi. Tökéletes. Köszönöm. Az Isti képe azért tetszik, mert van energia tekintetében, és nagyon szépen kivitelezett, precízen komponált, és jól megvilágított kép. Tehát ezt a csúcsfényt megvilágítani, és pont annyit visszatölteni még az egyéb részletekből, hogy azért ott megmaradjon a tekintet, és a víz is jól essen az arcán. De ezt én tudom, hogy ez egy nehéz feladat, és ő ezt nagyon szépen megoldotta szerintem. Ez biztos vagyok benne, hogy egy olyan kép, amit ő büszkén fog a portfóliójában viselni. És egyfajta alkalmasságot is mutat arra, hogy neki a kreatív fotózással, a kreatív portréval azért van dolga. Vagyis, hogy ezt ügyesen űzi. Elég sokan értékelnek, szóval majd ők eldöntik. Én szerettem az én képemet, és szerettem rajta dolgozni. Nyilván nem tökéletes, lehetett volna ez is talán még egy kicsit jobb, de én szerettem. Jaj, de jó! Atya úristen! Nagyon jók vagytok. Mehet? Hátrad! De jó! Igazából én minden fotózáson arra törekedtem, hogy egy jó képet adjak le. Nem feltétlen első akartam lenni, de hogy ne lehessen belekötni a fotóba. Ilyen volt például Balaton. A balatoni képnél is azt mondta Pali, hogy ez egy szép kép, ebben nem lehet belekötni, de mindig megkaptam azt is, hogy unalmasak a képeim, vagy ez nem elég. Ez egy kicsit elszontyolított a végére, aztán szerintem ez motivált a táncfotózásnál arra, hogy akkor ne elégedjek meg azzal, hogy azt fotózom, amit látok, hanem valami kreativitásra rakjak bele. És ezért, tehát igazából erről szól szerintem a műsor, hogy itt tényleg a kreativitásunk határait feszegessük.
Fényre eltűnik. Gyertek, így menjél rá. Nagyon jó, mehet. Jaj, de szépek vagytok. Milyen összhang, nagyon szép. A legelején nagyon izgultam, és ahogy így haladtunk előrefelé, egyre kevésbé, de valamire a legelején nagyon stresszeltem az egészen. Volt rajtam egy kicsi drukk. De ahogy így haladtunk előre, ez egyre jobban elmúlt, és azt érzem, hogy a vége felé kicsit tudtam is erősödni úgy magamba, leszámítva, hogy második lettem már a legelső feladatba, de én egy pozitív javulást látok magam előtt, legalábbis úgy érzem. Nyilván jó érzés volt mindig a második-harmadik helyen látni magamat, megerősített. Szerettem volna kicsit többes stúdióban fotózni, ez meg is valósult, tehát itt a végén szerintem ebben a feladatban, ami legutoljára volt, ez egy tök jó próba volt, mert elég komplex világítással dolgoztam, amitől érdekes lett ez a kép, és szerintem ez tök jól átjött meg. Nyilván voltak közben olyan tippek, praktikák, amit egymástól is el lehetett lesni, akár a Sanyinak az ételfotózásában, mondjuk ott tök szép világítással dolgozott, szóval abszolút szerintem tanultunk mindannyian egymástól. Úgy éreztem, hogy magamat valamilyen formában minden képbe beleraktam, mindig volt egy ötlet, amit próbáltam újat hozni bele, azokat többnyire szerintem sikerült átadni, még ha nyilván nem is minden big shotot viszel az ember, mert azért jó fotósokkal van körbevéve, de szerintem nem volt olyan feladat így utólag, amit nem ugrottam meg úgy, ahogy elképzeltem volna. Próbáltam többet játszani az árnyékokkal és bemozdulásokkal. Ez valamilyen közegben lehet, hogy jobban működik, valamikor viszont lehet, hogy kevésbé, de úgy éreztem, hogy itt többnyire megállta a helyét ez a fajta megközelítés, és talán ebből, vagy ezért jutottam el idáig, mert talán kicsit máshogy fogtam meg néha dolgokat. Hát ez a pillanat is elérkezett. Elég sok feladaton keresztül, viszontagságon keresztül vezetett idáig az út, és azt gondolom, hogy mindegyik Big Shot valami miatt különleges, de ez a mostani leginkább azért, mert hogy Big Shot Pro, tehát mindenki profiként vállalkozott arra, hogy végrehajtja ezeket a különböző izgalmas feladatokat. Annyira jól néznek ki így együtt. Nagyon jól néznek ki, igen. Igazi kis profi csapat. A három döntős, Adri középen, és a két fiú, Filip és István közre fogják, de közületek csak egy valaki lehet a Big Shot Pro győztese. Nyilván szeretnék nyerni, de meglátjuk. Ha nem így lesz, akkor se történik semmi. És itt van ez a fantasztikus fődíj is, amit valaki hazavisz magával a mai napon, ami egy Canon EOS R5 Mark II, egy nagyon jó 24-105-ös optikával. De a nagy kérdés, hogy hármatok közül ki az, aki végül megnyerte a versenyt. Én úgy gondolom, hogy én leszek a harmadik. Úgy könyvelem el ezt az egészet, hogy nyertesként megyek haza, mivel amit itt kaptam a Big Shottól, az már egy nyeremény gyakorlatilag. Itt van mindenki, együtt ünnepelnek titeket. A korábbi évadok győztesei, akik szavazataikkal segítették végig a verseny alakulását, és most a döntőben is szavaztak, nem csak ők, hanem minden versenyző, aki részt vett korábban a Big Shot Pro-ban. Sőt, a Foto-Videó magazin főszerkesztője, Soltész Rezső is leadta a voksát, mert hogy a győztes kép a Fotó és Videó magazin címlapján szerepel majd, ami egy komoly lehetőség. Mind a hárman valószínűleg szeretnénk megnyerni, tehát a döntőnek ez a lényege, hogy megnyerjük. Én is azon vagyok, hogy első legyek. Na, kiderítsük, hogy ki lett a győztes? De hogy... Lassan kezdtek elájulni ott, úgy látom. Jó. Összekapaszkodva, olyan jó. Hát akkor ne húzzuk tovább az időt. Lássuk, hogy melyik fotó, melyik kép lett a győztes alkotás. 3 fantasztikus portré a Big Shot Pro döntőjében. De közülük csak egy lehet a győztes kép, a legnagyobb Big Shot, amiből címlap is lesz. Ki lesz a győztes? Adri? István vagy Filip? A válasz pillanatokon belül megérkezik. A profik között is a legprofibb, a Big Shot Pro győztese, István!
Úgy jöttem ide, hogy szerintem vagy az enyém, vagy a Filipé lesz szerintem a Big Shot, de nagyon reméltem, hogy én viszem el. És így is lett. Hát ez egy jó gép. Gratulálok. Hát egyrészt tiéd a fantasztikus gép, ez pedig mondanám, hogy vándor trófea, de ez most készült. Nánál Sippel a saját kezével nyomtatta 3D nyomtatóval az első Big Shot trófea, úgyhogy te vagy a büszke tulajdonosa. Nagyon szépen. Szívből gratulálunk! Egyelőre még abszolút nem hiszem el egyébként. Még kicsit a sok alatt vagyok, hogy mondjam. Majd meglátjuk, hogy esetleg a Big Shot majd mit hoz az életembe. De mindenképpen nagy lépés, meg szintváltás is lehet egyébként, hogy most már egy top tier kamerával fotózok. Hát hazamegyek és kipróbálom, mert eddig ugye nem kanonos voltam, de most már kanonos vagyok. Indulhat a buli, meg az ünneplés! A Big Shot fődíját a 220 volt biztosítja. Magyarország első Canon Shop-in-shopjával várunk megújult bemutatótermünkben. 220 volt. Számunkra te vagy a fókuszban. A fotózás szerelmeseinek támogatója a Fotoplus. Több mint egy szaküzlet. Tradíció. Fotósok, videósok. Profi segítségért, eszközökért, kiegészítőkért, szaktanácsadásért forduljatok a Triponthoz. Teljes Canon választék fotósoknak és filmeseknek is. Vásárlás előtti kipróbálás, bérlés, kölcsönzés. Kamera Kft. Fókuszban a szakértelem.